15 volt. És majd 5-től számolok. 5, 4, 3, 2, 1, rajt! 300, van egy hosszú tempós úton, figyelj a helyezkedésre, majd utána 500. Majd 500 jobb egy levág, és 100-ra fék, van egy, jobb egyet levág, majd 100-ra fékes, van egy, utána 100 megint, jobb egy levág, 100-ra fékes, van egy, majd 100-ra jobb egy vége levág, ez fékes, van egy, majd 100-ra jobb egy vége levág, rajta sima bal egyenesen, majd 100, és fékes bal 2, sima bal egyenesen, fékes bal 2, közepre csúszik és hosszú. Figyeljen a fékes bal 2-re, hosszú, közepre csúszik kétszer. Azt beszél. Jó, hát igyekszem. Akkor sima bal, majd 60 jobb 2 tempó, picitő, majd 60-ra jobb 2 tempó, picitő át, a bal 2 tempó, picitőbe, majd 40-ben fék, és a bukkan után hosszú, harmadikos kérdője bal 2 nagyon szigorú, majd 70 le, és hosszú jobb 2 szigorú, az picit huppan, majd 50 le, és harmadikos bal 2 az nagyon szigorú lesz, harmadikos kérdője bal 2 nagyon szigorú, után 80 le, és bal 2 tempó. Ez mi volt? Nem tudom. Na, ezt mondtam. Ugye jól vagy, Sanyi? Jó. Ez mi volt? Biztos jól vagy? Jó vagyok, jó. Mindenki már igen, nem. Azt meg nincsen bajod, megúr. Apám! Hát azt nagyon összecsukott. De sem tudom.
Meg vagy? Meg. Áramtalan is le. Azonnal. Gyorsan. Ki kell szállni, vinni oké táblát. Nem nyílik. Nem nyílik az ajtó? Nem. Húzd ki a zsinóromat. Melyiket? Innen. Húzd ki. Nem jön. Ott húzd ki, ott. Indulok.
Lábad is jó van? Akadolja az elforgalmat. Nincs. Hát elvileg így nincs.